És még mielőtt átadnám az est házigazdájának, Vida Péternek a mikrofont, azért egy történetet el kell, hogy meséljek. Mi humoristák különböző helyeken meg szoktunk fordulni, hacknizni, ugye, ahogy Fábri Sándor kollégánk mondta, arccal a Gázsi felé turné. És vannak olyan dolgok, amiket nem vállalunk. Egy barátom egyszer felhívott telefonon, egy nyár elején, hogy Peti, lenne itt egy esküvő. Mondom, nem vállalom. De miért nem vállalom? Mondom, nem vállalom. Ugyanis az esküvőnél nyomorultabb fellépési helyzet nincs. Az esküvőt általában július 486-ára szokták betenni, amikor kint a levegő hőmérséklete 43 fok. Ekkor ugye megérkezünk a műanyag sátorba, akkor bent a sátorban 52 fok uralkodik. Hát szerencsésebb történelmi fejlődési országrészekben ugye szürke zakót és fekete zakót hordanak az urak, nálunk Borsodban előfordul a zöld és a lila zakó is. De ugye az ember próbálná levenni, az azt, hogy ne vedd le! Akkor rajtad marad az zakó, beleeljük ugye a sátrat, 59 fok. Zárójelbe tenném, néhány nappal ezelőtt egy esküvőn léptem föl, dumálok egy kis színpadon, és két pali egy-egy decis pálinkával mosolyogva így elsétálnak előttem, mintha mi se történt volna, de bűbájosan mosolyognak rám. Az volt kezükben ugye 2 deci pálinka fejenként. Én annyit mondtam nekik, mondom, hát igen, látom, mondom, a feles, az a gyávák decije. Ők nem is azt hitták, természetes. Na, eltelt egy negyed óra, még mindig folytatom a műsort, még mindig benne vagyok a szövegben, megint elsétál a két ürge, és visszafele megint egy-egy deci pálinkával. Na mondom, ezért érdekes két arc. És utána 5 perc elteltével az egyik egy feles poharat így letesz nekem, hogy akkor egészségemre. Hát mondom, kocsival vagyok, de szépen is rátettem a szintetizátorra, ugye a billentyűsöknek a szint. Az azért jó, mert ha kiborul, akkor 2 szintetizátor megy a francba. És a műsor végén, vagy fellépésen végén odajött ez a fiatal ember, bemutatkozott, hogy ő Orbán Győző, Orbán Viktor öccse. Mondom, baby, hát együtt vagyunk. Én a bátyáról meséltem egy kis sztorit, azért hozta nekem a felest. Nem volt bántólag, de azért oda volt valami mondva, de nem ez a lényeg. Beszélgetünk, leültünk szépen kultúráltan a külső asztalnál. Jó hangulat. Na most ott tartunk, hogy meghívott hát ugye én Diós György szurkol vagyok izomból és életre halálra, úgyhogy meghívott a Felcsúti stadionba DVTK, illetve hát Felcsút DVTK mérkőzése. Én annyit mondtam neki, hogy hát, hogy hova lenne ez a jegy. Azt mondta, a Viktor páholyába. Én annyit mondtam, hogy nem a Felcsútnak fogok szurkolni, Diós Györmezbe jövök. És ha annyit el tudna nekem intézni, hogy előtte a bátyja, nekem be se kell, hogy engedjen a házába, de a portán egy fél deci pálinkát így nekem így öntene, akkor már nem éltem hiába. Na most én finoman annyit mondtam, hogy én miskolci huligán vagyok, tehát biztos lesz nálam 3 deci 95-ös benzin. És kérdezte, hogy miért? Hát mondom, hogy ellenőrizzem, hogy a Felcsúti stadionnak hogy sikerült ugye a lángmentesítése a faanyagnak. Ezt is zárójelbe tesszük. Na kérem szépen, tehát vissza az esküvőre, megiszod a 2 rövidet, az agyadba 71 fok van körülbelül, és ekkor hozzák meg az olvasztott zsírt csigatésztával. Forrón, az beframózod, akkor 93 fok. Na, ekkor engedi a feleséget, hogy levedd az zakódat, utána ugye jön a zöldség, azon túlhaladsz, utána jön egy 12 rántott hús, majd a töltött káposzta, és ekkor érkezik a vőfé, kedvesen, és fogadjátok szeretettel Aranyosi Péter humorista műsorát. És ekkor lépek ki ugye a színpadra, megszólalok, és ugye így néznek rám, hogy ez a szikora, hogy meghízott. Na szóval ezért nem nagyon vállaljuk az esküvőt. Azt mondja ez a barátom, azt mondja, Peti, ez egy nagyon élménygazdag esküvő lesz. Mondom, én akkor se vállalom. Azt mondja, jó, nem cifrázom, akkor elmondom, föl kéne lépned Magyarország első naturista esküvőjén 60 teljesen meztelen embernek.
Nem tudom, ki látta a Halál 50 órája című filmet, amikor az ezredes, a főszereplő megkapta a páncélos dandár parancsnokságát. Én annyit mondtam a telefonba, összecsaptam a térdemet, meg így a lábam mondom, vállalom. Nem volt kérdés. Délegyháza, 5-ös tó, a Nudi paradicsom. Estünk házigazdáját vittem magammal. Amikor én elmondtam barátaimnak, hogy 60 meztelen embernek fogok föllépni, akik között nők is lesznek teljesen meztelenül, azt mondta az autószerelőm, és ha tönkre megy a kocsi, vigyél magaddal. Mindenki elkozott. Azt mondta a könyvelőm, azt mondja, figyelj, egy ilyen vállalkozás élet pénzügyi tekintély kell. Mindenki vállalkozott, Vida Pétert vittem magammal, miskolci barátomat, és az est házigazdáját. Vezettem, beengedtek, ez egy zárt tó, oda nem akárki mehet be, csak aki klubtagsággal rendelkezik. Hogy hova teszik el a klubtagságit, azt most itt nem részletezem. És a szervező úrral telefonon tartom a kapcsolatot, azt mondja, erre menjek, arra menjek, erre kanyarodjak, itt álljak meg. Kiszállok a kocsiból, ugye öltönybe, kék nadrág, hegyesorú, fekete lakcipő, szépen, és így egy ilyen földhányás tetején egy anyaszült meztelen urat látok, akinek az összes ruházata egy csokornyakkendő volt, és egy ilyen nagyon pici kukival rendelkezett, így deréktájon. Mondom, jó napot kívánok, mondom, maga itt a szervező, látom. Azt mondja, honnan tudja? Hát mondom, fürgefütyi, hát. Mondom, akinek kicsi van, az szervezi, hát. Hány házibulit szerveztem én emiatt, ha maga tudná? Ó, kollega úr! Azt mondja, tudja, aranyos úr, ön itt meglepetés vendég lenne ezen az esküvőn. Legyen szíves, ezt a sísapkát vegye már föl. Na megvan a jelenet, hogy egy tópartján egy öltönyös ember a fején sísapkába egy teljesen csupasz 50 év körüli férfinek a vállát fogja és megy utána zsuzsi vonatozás jelleggel. Pont úgy néztünk ki, mint amikor a Guantanamo-ról a terroristákat kiengedik sétálni. Na most ugye Péter utánunk, Vida Peti, hát a szemem azért erősen forgott, legyünk ezzel tisztába. Bezártak minket egy ilyen kis lakókocsiba, hogy itt kéne várakozni. Ahogy csapódott az ajtó, mi már a Reluxa mögött álltunk. 3 perc elteltével nyílik az ajtó, és belép rajta egy 70 év körüli hölgy. Összes ruházata egy zöld masni a derekán, és még haja is volt. Na most én tudom, kopik a test. A kezelőszervek elmozdulnak a testem. Azt mondja kedvesen, a Horváth Béla mobiltelefonját keresem, nem láttátok? Még így Petivel megfogtuk egymást, nem. Jaj, hova nézzünk, nem. 10 perc elteltével jönnek be, azt mondja, jelenés. Na most ugye szépen kilépek, sörpadon, 60 teljesen meztelen ember. Én meg ugye így néztem, hát mutatom így így néztem jobbra, balra, le, fel, hogy hova nem tisztességtelen nézni tulajdonképpen, bár ő rakta ki, nem? Hát szóval ők meg ilyen vetköztető tekintettel néznek, mert ugye én öltönybe ott. Nagyon nem volt könnyű. Lement az esküvő, minden rendben volt, és én megbeszéltem velük, hogy én nem kérek gázsit, csak én annyit kérek, hogyha sikerülne egy olyan fényképet csinálni, hogy én állok öltönybe, és mögöttem 60 meztelen ember, akkor a Facebookon az nekem 1 milliárd like, tehát hogy én nagyon boldog lennék egy ilyenért, ha tegyünk valamit a sajtóért is, és azt mondta az úr, a szervező úr, hogy hát, hogy elintézzük. Na most, amikor ugye a fizetésre került a sor volna, akkor annyit mondott, hogy hát sajnos itt nem sikerül majd ezt a képet megcsinálnunk, mert több ember nem vállalja az arcát. Mondom,
Jó estét kívánok, hát nekem nem az arcukra van szükségem, pont arra nem, olyan nekem rengeteg van olyan képem, hogy arcok vannak, nekem pont nem az kéne. Na, megcsináltuk a képet, én állok, és nekem háttal fordulva 50 ember, mindenkinek ugye szépen a háta és a feneke látszódik, azért mégis egy esküvő, úgyhogy az lett a címe, hogy Isten segedelmével. Vida Peti még azért annyit kérdezett, és akkor pont ide tudom fűzni. Vida Peti annyit kérdezett, azt mondja, te Peti, ezek zsebből fizetnek? Köszönöm szépen! Fogadjuk szeretettel az est házigazdáját, Vida Péter! Jó estét kívánok! Milos Formannek van egy nagyszerű filmje, az Elszakadás. Ebben szerepel egy házas pár, ahol az asszonyka, hát mondjuk így elég egyszerű teremtés. Ő meséli, hogy a férje állandóan furra van töltve tesztoszteronnal. A legváratlanabb pillanatokban és a legváratlanabb helyen lepi meg döbbenetesen furcsa kérésekkel, ami után mindig mámorító perceik vannak. Egyszer például az éjszaka közepén ébreszti fel, hogy kössön cserkész nyakkendőt, és táncolva énekeljen el egy gyerekdalt. És az egyszerű asszonyka, ha nem is boldogan, de ezután kötelességtudóan teljesíti. Utána persze a tesztoszteron. A divat bemutató kifutóit nézve az embernek vannak hasonló gondolatai. Látunk szerencsétlen nőket, akik éppen nem egészen egészséges lelkű férfiak furcsa kérését teljesítik, amikor például egy teáskannára hasonlító blézerben kell kilépniük a közönség elé. Kérem, most miért van az, hogy divat bemutató címén durcás fiúgyerekek jönnek velünk szembe a kifutón furcsa kacsázó lépésekkel? Ugye vál nem mozog, csak a csípő. Miért elegáns ez az úgynevezett manökenjárás? Hát ez olyan, mintha tornagerendán kellene valakinek végigmennie, miközben pisilnie kell. Vagy mintha hangyamászott a gatyájába, de nem meri megvakarni. A durcás arcot még lehet érteni. Hát kinek van kedve mosolyogni 48 kilósan egy olyan ruhában, amiben úgy néz ki, mintha egy ilyen teleszkópos horgászbotra valaki rákötött volna egy tibeti imakendőt. Vagy mostanában a női manökenek, megy ki a bokájuk, esnek, kelnek. És persze közben az első sorokban duci háziasszonyok nézik ezt a ruhát, réveteg mosollyal, hogy milyen jól állna rajtuk porszívózás közben. Hát, gyanítom, mindezt nem a nők, a férfiak csinálják. Élvezik, hogy szegény nők mindent megcsinálnak, mert ugye a férfiak rendszerint Istent játszanak, amikor alkotnak. Hiszen a mindenható is úgy lehetett vele, hogy elgondolkodott, hogy milyen lenne ez a szarvas baromi hosszú nyakkal. Megcsináljuk, és ebből lett a zsiráf, ugye? Az alkotó férfi ember is el szokott gondolkodni, lássuk, hogy néz neki ez a nő 55-ös, vagy kisebb derékbőséggel, és lőn már is megszületett a manöken, sőt, divattá is válik. Gimnazista lányok hánytatják magukat a WC-ben, és éhségtől szédelegve ugrálnak aerobik órákon, csak hogy hasonlítsanak Naomi Campbellre. Nem egy beteg dolog ez? De mégis divat, pedig szerintem legjobb zsírégetés a szalonnasütés. De az nem divat. Apáink annak idején, ha táncolni akartak, így szóltak anyáinkhoz: drágám, gyere csörögni. Na ez vonatkozik a mai divatos csontkollekciókra is. Egy afrikai törzsnél a varázsló úgy mondja meg a jövőt, hogy csirkecsontot dob a földre, és ahogy leestek, abból olvassa ki, mi várható a következő évben. Én a csirkecsontok hangjából azt jósolom, hogy a jövőben az egészség nevében asszonyaink bizonyára fel fognak lázadni a férfiak által diktált eszetlen és beteg divat ellen. Látom lelki szemeimmel, hogy a jövőben hordható ruhákban mosolygós manökenek normális járással lépkednek majd a kifutókon, miközben az első sorban beesett arcú, 38-as derékbőségű divatrabszolgák nézik réveteg szemmel, milyen jó lenne ma ebédnél úgy Isten igazából jól lakni. A mi szakmánk két legfontosabb mondata a na végre és a de kár. Csak nem mindegy, melyiket suttogja a közönség, amikor bejön a színész, és melyiket, amikor kimegy. Vagy
Az is nyilván a prédikáló papot minősíti, ha a Szent Mise véget ért menjetek békével zárópasszos után, mit mondanak a hívek, Istennek legyen hála, vagy hála Istennek. Amerikában a papokat már jó régen leváltották a pszichiáterek. Nemrég láthattuk a tévében, hogy Marilyn Monroe-t is egy freudista pszichológus kergette a halálba. Bizony, annyit nyaggatta gyerekkori rossz emlékeivel, hogy végül abban a gyönyörű nőben kialakult, hogy ő csúnya és értéktelen. Nálunk talán ez a van saját pszichiáterem dolog még nem annyira divat. Az állam gondoskodik a krízisben lévő emberekről. Szóval az állam gondoskodott róla, ha valaki bajban van, akkor felhívhatja telefonon a krízisvonalat, ahol hozzáértő szakemberek várják a hívást. Mert bizony sokszor egy kis bíztató beszélgetéssel a problémákat meg lehet oldani. Következik saját írásával Aradi Tibor. Szóval variációk lelkisegély szolgálatra az első típus, aki mindent Csernustól tanult. Na jó, csezd meg! Ne bőgjél, beszéljék, 2 devizahiteles is van a vonalba. Lejár a futamidejük, mire megszólalsz, anyukám. Mi? Elköltözött? Mi a pasit, gólya? Ha? Mikor ment el? 2 napja? Akkor onnan tudod, hogy elment? Lehet, hogy csak postán van. Ha? Jó, mit mondott, mi megy el? Elhisztál. Tökön még kell annyit zabálni. Hány kiló vagy? És hány kiló voltál, mikor megismerkedtetek? Anyukám, ez nem elhízás, hanem evolúció. Ha? Most mit akarsz? Minden legyen úgy, mint régen volt. Ha? És ezt hogy gondolod? Én leszem fő Kádár János, vagy mi? Mit képzelsz te? Azt hiszed, ez kívánságműsor? Mi? Nem nyugtattalak meg? Mi mit gondoltál? Fölhívsz, én meg a füledbe köpem a Xanaxot, ha? Ne rinyáljál már! Menj föl a randi vonalra, azt töltsd föl magadról egy panorámaképet. Jó van már. Mi az, hogy neked csak ők kell? Ő a vérdonorod, vagy mi? Ha? Mit tud, amit más nem? Ismeri a téli szalámi receptjét, ha? Jó, hogy ő az igazi. Akkor Coca-Coláért, mi? Na jó, figyelj ide, nyugodjál le, estére otthon lesz. Honnan tudom? Onnan életem, hogy 1 óra múlva végzek és megyek haza. A következő a túl nyugodt. Haló? Igen. Hallgatom, igen. Melyik hídról? És milyen ott a forgalom, mert arra mennék haza, hogy... Tessék? Le akar ugrani? Aha. Itt vagyok, csak írom. Le akar ugrani. Az ugrani egy B? G, pláne. Jó, jó. Leírtam. És miért akar ugrani? Megcsalta a felesége. Aha. Engem is egyszer megcsalt az asszony. Alig tudtak leszedni a hídról. Igen. Tessék? Fél lábbal már len van. Ez ilyen műláb? Ja, azt hittem, az esett le, igen. Igen? Tessék? Már csak egy kézzel kapaszkodik? Az jó a gerincnek. Tessék? Komolyak a szándékai? Nézze, én párkapcsolatban élek. Ja, hogy úgy komoly, hogy ugrik. Nézze, ha a Duna felé ugrik és netán túlélni, akkor nézzem már körül, mert tavaly a habcigőzösről beejtettem az öngyújtómat. Nem nagy szám, de a hugoméktól kaptam és emlékeztem. Haló? Haló? Milyen segítőkész. A vicces. Mizu? Ha? Hogy? Bedőlt a hiteled? És akkor nem sokára olyan lesz a lakásod, mint a Cselaci. Elúszik. Érted? Elúszik, mint a Cselaci. Hagyjuk, jó, jó. Pedig szerintem jó poén volt. Ha? És mivel tudok segíteni? Pénzt ne kérjél, mert olyan szegény vagyok, hogy pénzre gyűjtök. Ja. Na, figyelj, azt ismered, hogy a Frank hiteles meséli a barátjának, hogy apám, a válság azért rosszabb, mint a vállás, mert úgy viszi el az összes pénzet, hogy megmarad a feleséget. Na, ez milyen poén volt? Na, miért nem rögsz? Le vagy égve, mint narkolepsziás a strandon, mi? Na, azt ismered, hogy a Vastag Csabát megkérdezi a strandon egy pali, hogy művész úr, szép színe van magának, milyen napolajat használ? Mire ő? Hogy milyen? X-faktoros.
Na, és azt ismered, hogy a Tóth Verát megkérdezik a strandon, hogy művésznő, szép színe van, milyen napolajat használ, miről? Meg a sztáros. Nem tetszik neki. Hát Vastag Csaba, X-faktoros Tóth Vera nem érti, nem mindegy. Nincs kedve viccelni, mi? Ha? Miért nincs? Ja, hitel, értem. Na, figyelj, ez tetszeni fog, na figyelj. Miért nevet a Matolcsi az árfolyamon? Mert nincs hitele. Nem, hát pedig marha jó. Mert nem úgy nincs hitele, hanem hogy... Na jó van, tudod, ki mesél neked vicceket, jó? Haló? Ha, letette. Az empatikus. Halló? Nem mondja komolyan. Jézusom! S hogy bírja? Ne is folytassa! Hogy? Köszönöm, kicsit jobban elnézést. Hallgatom. Igen, igen. Úristen! Macskát is vitte? Jaj, Isten! Ne haragudj, nem tudok mit mondani, viszont hallásra. Halló? Lelki segély? Te vagy az, Marikám, Ica vagyok a másodikról. Te segíts rajtam, olyan borzasztó ügyet hallgattam végig az előbb, képzeld el. És végül a nagy teherbírású. Halló, tartsa a vonalat! Halló, tartsa a vonalat! Itt vagyok! Ne tegye! Mi történt? Ne gyújtsa meg, még tartsa! Ne ugorjon, tartsa! Ja, várjon, van, aki tartsa? Ha? Nem magának mondtam. Tartsa egy picit. Halló, lelki segély, tartsa a vonalat. Na, itt vagyok. Még nem vagyok itt. Itt sem. Hallgatom. Nem magukat mindjárt. Ja, várjon, mert még van 2. Na most mondja. Elnézést, beszélnének egymással, amíg meghallgatom a harmadikat? Jó. Itt vagyok. Mondhatják. Na most mindenki figyeljen rám. Először a kötelesek. Baromira szorít, és nem foglak levegőt kapni. Gyógyszeresek. Fájni fog a fejük. Tartsák, csak be kell vennem egyet. Jó. Halló, doktor úr. Megint szúr, és nem használ a kékből 2. Ja, tartsa, doktor úr. Itt vannak még? Ha? Mindenki boldog? Megadták egymásnak a számukat? Remek. Mondtam, hogy olyan boldogok lesznek, hogy beledöglök. Olvasva a legfrissebb statisztikát, kiderül, a 30 év alatti tanárok száma rohamosan csökken. 2001-ben még 16% volt az arányuk, 2014-ben már csak 9%. Gondolom ez az elég alacsony fizetések miatt van. A tanárnak, ha el akarja tartani a családját, túlórát, másodállást is kell vállalnia. Egy ilyen tanárt írt meg Maksa Zoltán, akinek sikerült a napjainkban legjobban jövedelmező másodállást választani. Idegen vezető lett. A helyszín a magyar-szerb határ másik oldala. Az idegenvezető tanár Kaszás Gergő. Köszöntöm az afrikai csoportot, Kovács Lajos embercsempész vagyok. De civilben magyar történelem szakos tanár volnék, ezért jól jön ez a kis mellékes. Már 6 évig kannabiszt termeltünk a tanáriban, de idén az aszály miatt alig hozott valamit az iskolának. Jó, engedjék meg, hogy bemutassam az akciónkban résztvevő gépkocsinkat. Apámtól örököltem, ő csinálta, áll egy lovas kocsiplatóból és egy Trabant motorból. Szódát szállított vele éveken át. Jó, először regisztrálnom kell magukat, ne ijedjenek meg, gyorsan végzünk, mert ahogy hallom, hatalmas szerencsémre mindenkit Ahmednek hívnak, és 1990. január 1-én született. Na, a megállapodás értelmében én 100 euróért elviszem önöket a szegedi buszállomásra, ahol 50 euróért leszállhatnak a kocsiról. Ott várja már a csoportot kollégám, dr. Szabó Jenő fizikus, aki a téridő elméletből doktorált. Ő 200 euróért zasztavájával térugrást hajt végre önökkel, vagyis kihagyja a Dugonis teret. Elviszi magukat az M5-ösön a kecskeméti Molkutig, ahol fejenként 200 euróért átszállnak a Simai Laci teljes kocsijába. Ő a Tatai Selkútig viszi önöket, ahol várja majd magukat Létrai Mária biológia szakos tanárnő. Ő bemutatja önöknek a legújabb Avon termékcsaládot, majd Pálmai Helga rajzszakos kolléganőm egy 70 részes rozsdamentes edénykészletet. Innen már csak azt visszük tovább, a kivásárolt. De ne
aggódjanak, mindenképpen eljutnak azok is az osztrák határra 400 euróért, akik nem vásároltak, eljutnak csak kisebb csoportokban és gyalog. Az osztrák határon várják már a kedves megbízóinkat az osztrák határőrök és egy Steyr népdalkör, amit az emberi szervezet normál állapotban maximum 2 órán át képes elviselni, így a kedves csoporttagok maguktól is visszafordulnak Magyarországra. A határállomás parkolójában keressék Zöldi Levente testnevelő tanárt, aki egy piros Ford Fiestából átalakított mikrobusszal 350 euróért akciósan elhozza magukat Budapest határáig, ahol is lesz majd jobbra az M0-áson egy másik molkút, és ott fogom én várni önöket. Onnan 200 euróért elmegyünk Kiskunfélegyházára, ahol rövid városnézés helyett, mint egy perspektívaként a Magyarországon maradni szándékozóknak, megmutatjuk a közmunkásokat a parkban a platánsor alatt. Ide jön majd értünk könyvtárosunk Mezeiné Kis Terézia egy különleges auravizsgálógéppel, mely 70 euróért megmondja, hogy milyen nyomelemből van kevés a szervezetükben. Amint mindenki fizetett, indulunk tovább a magyar-szerb határra. Útközben megtanuljuk a Fradi indulót, a határon, vagyis itt 50 euróért kiszállhatnak a buszból, és átgyalogolhatnak a kerítésen, melynek egy-egy darabját emlékbe elvihetik magukkal. Köszönjük szépen, hogy érdeklődnek Magyarország iránt, és máskor is jöjjenek el hozzánk, akár ennél rövidebb időre is. Na, induljunk! Néhány nappal ezelőtt nyílt meg egy kiállítás a Godó galériában, Ördögöt a falra címmel, amelyet dr. Máriás, vagyis Máriás Béla jegyez. Ő valóban a gonoszt akasztotta szögre, hiszen vásznain oly fényes bűnelkövetői karrierek köszönnek vissza Matisse, Picasso, Francis Bacon vagy éppen Leonardo stílusában, mint Ambrus Attiláé, Matuska Szilveszteré, Tocsik Mártáé, netán a feloldódás egyik legnagyobb mestere, Pándi Andrásé. Ha mindez nem lenne elég, avantgárd rosszalkodását zenei téren is megvalósítja, méghozzá a Tudósok formáció frontembereként. Ők következnek most a Kis cica ugrál az ágyon című dallal, amelyet kérem csak annyira vegyenek komolyan, amennyire ők ezt annak szánták. Hölgyeim és uraim, a Tudósok! Szerelmes cowboyok üdvözölnek mindenkit kitörő szeretettel. Egy nemzetközi slágerünket fogjuk eljátszani, amelyet nem csak legénybúcsúkban, de különböző focimeccsek szüneteiben is elő szoktunk adni. Sőt, ha ez így folytatódik, hamarosan a határ mentén is koncertezni fogunk. Mexikó! Kis cica ugrál az ágyon, barátom, meg fogsz halni. Kis kutyusnak adok enni, barátom, meg fogsz halni. Gyönyörű a naplemente, barátom, meg fogsz halni. Gyere és maradj velünk, barátom, meg fogsz halni. A kis cica ugrál az ágyon, a kis cica egy csodálatos álom. Vízparton ölelkezünk, barátom, meg fogsz halni, mert megint nyersz a lotton, barátom, meg fogsz halni. Végre teljesült a tervünk, barátom, meg fogsz halni. Gyere, maradj velem örökre! Meg fogsz halni! Kis cica ugrál az ágyon, kis cica egy csodálatos álom. Gyönyörű az új tested, meg fogsz halni. Jaj, de jó szolizott a fejed, barátom, meg fogsz halni. Veszek neked még gyönyörűbb mellet, barátom, meg fogsz halni. Itt maradok veled örökre, barátom, meg
És a kis cica továbbra is ugrál az ágyon. És annyira édes, mint a legédesebb álom, mint egy vaníliás fagyi, mint egy turmix, mint egy szerelmi koktél, és annyira csodálatos vagy, édes kedvesem. De kérlek, ne felejtsd el azt, hogy maradom meg fogsz válni. Rövid leszek, érthető okokból. Kedv, halg, köv, fábr, sán. Köszönjük szépen! Nagyon kedvesek! Nagyon kedvesek! Hát kedveseim, azért nehéz úgy rádiókabarét csinálni ezekben a napokban, hogy gondoljanak arra, hogy Máriás Béla barátom, akinek meghívásáért minden felelősséget magamra vállalok, és Bélával, mint régi avantgard huncutok, örömmel állapítottuk meg azt a jeges dermedést, amit produkciójuk kiváltott, de mondhatjuk azt, hogy talán inkább szokatlan, ugye? Nem szoktunk a rádió kabaréba ilyen huszás tikliket csinálni, de hát én gondoltam, hogy a fiatalság megnyerése céljából esetleg a Kis cica ugrál az ágyon című örömzöld, az esetleg érdekes lehet. Na most ugye, amikor Béla mondta a kis bevezetőjében, hogy nem sokára a határon is fognak játszani, akkor már a nézőtéren egy ilyen lágy bizsergés indult el. Ugye hát mégiscsak nehéz úgy kabarét csinálni, hogy hát ezzel a menekültüggyel, vagy migránsokkal, vagy beszivárgókkal, vagy illegális határsértőkkel és kerítésvágókkal. Ugye Szerbiában többen ráálltak a drótvágó ollók leasingelésére, gondolom én, vagy a flexre, vagy nem tudom. Hát mit tartsunk erről? A kedves jelenlévők mit gondolnak? Baj lesz ebből? Igen. Tehát van bennünk egy kis szorongás? Van. 2 gyerek született az isteni tegnap. Menet közben. Azért ez jó, hát azért mégiscsak gyerekek. Szóval bennem ilyen több minden munkál, ugye, nyilván én is szorongok, mint önök, ugye, tehát, hogy a Bazilika tornyából majd egyszer csak egy müezin fog kihajolni, és ugye, hát ez nem biztos, hogy cél, ugye, de egyúttal Ferenc pápára is hajazok, aki hát mégiscsak azt mondja, hogy azért hát el kell őket látni. Természetesen, amikor a szalámi zsömlét odavágják az önkéntesek fejéhez, ugye, azzal azért nehéz mit kezdeni, meg van úgy, hogy a vizet is, meg egyéb, ugye, ami feltűnt nekem, hogy itt senkinek nincs csomagja. Tehát ilyen kis nejlon szatyorral jön a krapek. Most nem ellenük akarok beszélni, csak, és ellenük nem beszélek se pró, tehát jön, ja, senkinek nincs útlevele. Hát 56-ban, amikor néhány magyar migráns dobbantott, mintegy 250 000 magával, hát azért legalább személyük volt, könyörgöm, vagy a nevüket meg tudták mondani, ugye? És hát mi is ücsörögtünk ott Trajszkirchenbe, ami még egy ilyen Ferenc Jóska által épített menekülttábor, ugye, ahol most derékszír barátaink kégliznek. Hát csodálom egyébként, hogy még orsósék nem álltak be a szírek közé, mert gyakorlatilag azért úgy látom, az ellátmány egy kicsikét jobb, ugye? Tehát itt a napi összeget kiszámolták, de most senki ellen nem akarok beszélni, ugye? Hát az a kicsit több, mint amit közmunkával össze lehet szedni, és hát várom, hogy megjelenik a Metal Brigád, és hát egy kicsit ezt a kerítést esetleg összegöngyöli, amit ugye nehéz munkával állítottak fel, ugye? Mert hát a fém az végül is, hát az mégiscsak az ő szakmájuk. Egy rendkívüli szomorúság vett rajtuk erőt, mikor jött a Putyin, és még a csatornafedőket is leheggeztették. Úgyhogy, ha hívom a ombudsmant, ez kirekesztés. Gyakorlatilag. Tehát nincs papírjuk, ilyen kis szatyorjuk van, de van, akinek még hátizsákja sincs, ugye? És ezek úgy jönnek már több száz kilométer után, mintha én lemegyek a Zöld és Másba.
isteni volt, mentem le a Zöld és Másban, megáll egy akkora BMW, amelyik Moszkvába végzett, tehát egy ilyen BMW 800-as, hát kiszáll belőle egy ilyen 2 mázsás testvérem, és ha Sándorkám, ölellek, csókollak, köszöntelek, ugye nekem már nagy rutinom van, tehát roma testvéreinknél, akiket nyugodtan cigányoknak is nevezhetünk, ettől még nincs baj, a hozzáállás a lényeg, ugye, egy kis megélhetőség. Ugye ott a testbeszéd egy picit intenzívebb, tehát ők rögtön szájcsók, jobb esetben pici zacsi emeléssel összekötve, úgyhogy én rendkívül rutinnal így kifordulok, és akkor egy ilyen valamilyen nyaki ölelés, ugye, és csípőből pedig fordítom el a bugyimat ellenkező irányba, a benne lévő szolgálati oldalfegyverrel együtt. Azt mondja, ha Sándorkám, ez csodálatos, amit te itt a műsoraidba produkálsz, a tőled megszokott magas művészi és sportszakmai színvonalon, különben csoki vagyok. Hát mondom, látom. Azt mondja, megtenné nekem egy szívességet? Különben én is itt lakok. Hát akkor már úgy empatikusabban fordultam a szívesség felé, mert hát Pintér Sándor nem fog megvédeni, ha esetleg Csoki és társai egy kicsit bezizzennek. Azt mondja, hát Sándorkám, csak annyit csináljál, hogy mondjad be a műsorodba, hogy szeretem a csokit. Úgyhogy én ezt meg is tettem, kezeket a paplan fölé, éljenek a csajok, szeretem a csokit, ez úgy elhussan. Csokit azóta nem találom, hát véletlenül hosszabb edzőtáborban van. Vagy ahogy mondják, ugye biztos helyen voltam, Fábri úr. Napi 3-szori ingyenes étkezés, ingyen fegyveres őrség, csodálatos hely. Úgyhogy hát lehet, hogy itt a kerítésügyben a fémbrigád is esetleg eszmélkedik. Meg a másik, ez egy ilyen kicsit komolyabb dolog, hogy azt azért a barátainknak nem lehetett volna. Én most gondolkozom, hogy a következőbe lemegyek, jó példával járok elő, én Leányfalun is szedtem 6 évig a szemetet, és hülyének néztek. Az egyik hozzáállás, hogy nagyon bőve szól, hogy hogy most játszani Teréz anyának a bonszáj változatát, érted? Aztán szedd itt a szemetet, mert már jó dolgában nem tudja, mit csináljon. Ez volt az egyik, hogy azért szírbarátainkat arra, ugye hát elég sok időt ott várakoztak, tehát azért ráértek volna, hogy már édes, aranyos, drága testvéreim, hát mielőtt leteszitek az imaszőnyeget, nem tűnt fel, én senkinél nem láttam imaszőnyeget. Láttatok imádkozókat? Én egyet sem. Hát azért elmész bármelyik arab országba, hát akkor ott megáll a forgalom délelőtt 11-kor. Zárójelben, hogy ez kulturálisan is egy milyen bonyolult dolog, ugye? Hát ezeket az országokat végül is mi európaiak hoztuk létre, ugye ezek annak idején az Oszmán Birodalomnak voltak a részei, aztán lettek ilyen angol és francia gyarmatok, de finoman jelezném, hogy Damaszkusz fővárosában az Omájád mecsetben található kinek a feje. Vágó Pistára veszem a figurát. Keresztelő Szent Jánosnak a feje. Ugye Keresztelő Szent János, aki szerepel a Koránban. Szóval nem olyan egyszerű ezekben a kérdésekben ugye állást foglalni, de minden esetre, hogy most már vannak migráns bébik, az nekem úgy tetszett. Hát azzal is többen vagyunk. Hát ez a Merkel asszony azért, hát hogy mondjam, én nem akarom bántani, de hát az utóbbi hetekben azért egy elég szolid agybútorozottságról tett tanúbizonyságról. Érted? Azt mondta, minden szírt befogadunk, ez olyan, mint egy kutat megszippantasz, érted? Hát akkor jön a talajvíz, és amikor rájöttek, hogy ez egy kicsit sok, akkor mondták, hogy Atomkraft nein danke. Ugye? Hát azért ez egy érdekes dolog, és most már mindenki zárja a határt, mint a hétszentség. Hát szóval nehéz itt jól hozzáállni a dologhoz, hozzátéve, hogy én tulajdonképpen egész kamaszkoromban semmi más nem akartam lenni, csak migráns. Bátyám is migráns volt, ő 56-ban ment el, nem egyedül, 250 000 magával. Indulás előtt apám megkérdezte tőle, bátyám 4 évig járt angolra, fölvette a pénzt, de apám nem ellenőrizte, hát ő a Gentleman's Agreementből indult ki, hát biztos tanul a gyerek. Indulás előtt, mikor bátyám bejelentette, hogy ő áttenné székhelyét nálunk szerencsésebb történelmi fejlődésű országokba, ugye ezt pont november 20-án jelentette be, miután a 3. születésnapomon fejreejtett, ennek nyomai állítólag a mai napig lát, de egy függőlegesen, tehát te olyan, gyerek mindent kibír. Nincs olyan édesanyja, aki még a gyereket ne ejtette volna be a fürdőkádba. De
engem így pereffektív puff, és így megálltam így a parkettán, mint a 3 Silver Akrobata csoport frontembere, és mondta, hogy ő menne, és apám megkérdezte, hogy mit jelent az, hogy yesterday? Nem tudta. Mit jelent az, hogy today? Nem tudta. Mit jelent az, hogy tomorrow? Nem tudta. Mire apám azt mondta, hogy édes fiam, homályosan látom érvényesülésedet a nyugati világban. Ide tapsot is tehetünk, szerintem. Úgyhogy ő ugyanis felszedte az angolóra pénzt, és helyette pingpongozni járt. Amiben egyébként jó eredményeket ért el, de hát most nem akarom teljesen mértékben kinyitni a családi archívumot, csak hát gondoltam, hogy hát ezekről a migránsokról is, vagy menekültekről, vagy illegális szírekről, vagy legális szírekről, de most már kinyílt a csipájuk, szóval már Németország se frankó. Mi mennék Svédországba inkább, az még jó, nem? Telebeszélik a fejüket mindenfélével. Na mindegy. Más. Elhangzott ugyebár, hogy Máriás Béla barátom egy csodálatos kiállítással rukkolt elő, Ördögöt a falra címmel, amelyben különböző híres festők stílusába festett meg nagy, csodálatos és általam tisztelt bűnözőket. Hát gondoljunk a Keresztapa című filmre. Hát amikor a Marlon Brando meghal, hát az olyan katartikus, mint hogyha Aljósa Karamazov halna meg a Karamazov testvérekbe, ugye? Mert látjuk, hogy vége van egy jó világnak. Hiszen a maffia szabályai azok áttekinthetőek. Ha fecsegsz, a halakkal alszol. Ha nem szeretünk, egy lófejjel ébredsz. Csak rendesen végig kell hajtani a parancsokat, és akkor az ég egyatt a világon semmi baj nem lesz. Na most ugye régi teóriám, hogy egy ország fejlettsége erősen összefügg a bűnözés fejlettségével. Ugye tehát arra fele barátaim, hogy az ATM automatára rádobjuk a drótkötelet, kirántjuk egy ifával, majd otthon se tudjuk kinyitni. Hát ez szomorkás. Somorkás, tehát azt kell mondjam, hogy a civil társadalom kibontakozását homályosan látom. Ugye? Egy fénylő csillagon van, amit népszerű és nagyszerű műsoromban kétszer is vendégül láthattam, Repülős Gizinén. Hát ha valakire igaz, a József Attilai csodálatos sor, dolgozni csak pontosan, szépen. 84 évesen még kiszökött az öreg otthonból, és átment Burgenlandba egy-két aranyláncot megtalálni a szekreter fiókba, és mikor kérdezték, hogy mit csinál, mondta, hogy albérletet keres. Hát nem, mondjuk ez nem sikerült annyira, mint amikor Dölfinger Dodi barátomnak a felesége talált egy bébidolt a párna alatt, és kérdezte, hogy ez kié, mondta Dodi, hogy az anyámé. Tehát ez nem volt azért teljes mértékben hiteles, de szóval tényleg azt a következetességet, azt a slágfertigséget, ahogy 60 éve, talán több is ugye, végzi Gizi néni a munkáját. Csodálatos szakember, legyünk rá büszkék, és én a magam részéről hungarikummá avatását, az feltétlenül kezdeményezni fogom. Köszönöm szépen! A strandok rekordbevételt könyvelhettek el ezen a nyáron. Emlékszünk, volt néhány igazán kemény kánikulai nap, de nem csak a strandoknak ment jól idén, hanem taroltak a fesztiválok is. Ördögkatlan fesztivál, Zempléni fesztivál, Tokai fesztivál. Nekem legjobban az Erdőbényei fesztivál elnevezése tetszik. Figyeljenek, Bor, Mámor, Bénye. Persze, ha már divat a fesztiválozás, akkor mi sem maradhatunk ki ott felejtett mikrofonunkkal. Ezután nem kell mondani a szerzőket, akik egyben az előadók is. Következik Varga Ferenc József és Aradi Tibor. Jó, köszönlek.
Taska. Köszi karszallat. Taska. Köszi karszallat. Taska. Köszi karszallat. Taska. Mi van? Jó van már. Karszallat. Taska. Köszi, Jó van már. No. Te, figyelj, mi ez a szám, ami most szól? Ez a Adam Lambert-től a Ghost Town, a Vogue de Moon-től a Shut Abundance, a Pharrell Williams-től a Freedom, a Wolf Katitól a Utazás, másik négyet nem ismerem. Figyelj, te mire jössz? Én Mortal Death, Brutal Poison, meg Karda Beáta. Te? Fogalmam sincs, miért ez milyen rendezvény? Szerintem a Legalja Fesztivál. Elnédét a Kitit Nadot hallott, ed a könyvtártoly. Igen, És leftojtoly van. van ott a sátor mellett balra. Csak most foglalt. Kötik éppen. Csállányok, Kapszi érdekel? Köszönöm, menünk vele. Van zéró kokain is, Az milyen? üres az acskója. Csá, ez az önbizalomnövelő sátor? Aha, Bejöhetek? ezzel a fejjel? Figyú, No, reggi zenét bírod? miért ez az? Az van kiírva. De nem már senki a színpad előtt. Nem, mert mind fekszik. Ja. Reggizen a király! Most múlik pontosan, a francba elfogyott. Ma ez volt a 8-2 vagyok ilyen feldobott. A csikket eldobtam, kissé meginoktam. Azt hiszem 2 hete, egyszer se pislogtam. Nem tudom, hogy állok-e vagy ülök. Kissé hiányos a memóriám. Ha jobbra nézek, mindig balra dülök. És azt hiszem, hogy beszél a begóniám. Most múlik pontosan, a francba elfogyott. Ilyen furán állni a szemem korábban nem szokott. A lábam erre visz, a szemem arra visz. Na most már indulom, mert megfőtt a kannabisz. Figyú, nem jössz a falatozóba? Az melyik? A klotyótól jobbra vagy balra? Középen. Tették. Jó napot! Girott van, Van. egyet kéret. Pittába? De menjél te, jó van, kötök. Tették. Csá, 2 hamburgert létszik. 6200, ha más nem lehet. Akkor még egy sör belefér. 13 000 forintot. Te mindegy. Andris, nincs egy 50-esed? PayPass kártyával tudtak csak fizetni. Aha, és azt hol lehet szerezni? Hát, hogyha ügyes vagy a tömegben, de a nagy sárpotyója és a kakisbokor mellett van egy PayPass station. Szervusz, Margókám! Hogy bírod? Szervusz, Szerzsikém, hát így 83 évesen már azért csak elfáradok. Képzeld el, én tegnap David Guetta után még toltam egy mojítót, azt beálltam, mint a fűtésszezon. Jövő héten megyek nyugdíjas fesztiválra is, nem jössz? Kik lépnek föl? DJ Aranyér, Anni Massacyor Sister, meg a Szabó Ilonka néni. Jó, csípom én is. Rá múltkor szétráztam a agyamat.
Na gyere, hallgassuk a Neotont, azok sem mai gyerekek már. Gyere, papa! Ne hidd azt, hogy senki se szeret, egész éjjel melletted leszek én. Gyere, papa! Inkább nézek-e zombit, ha lehet, de ha meglát téged, elszalad szegény. Harabdát ad anyja kap, fiatalon nagyon régen. Féltve őrzöm fogsorom, harabdáljon a pitbull téged. Na de tényleg. Anyád valagát ad. Koreográfia. 83. életévünkben járunk. Holnap hajnalig a Covingtont megtaláljuk. Mit mondták, mondjad el még egyszer, bár a franc tudja, hogy mit is kérdeztem. Ha tudnám, hogy ki vagy, őszintén örülnék, örülnék, örülnék. Szeretettel köszöntjük a kedves jelenlévő közösséget itt a Rádió Márványtermében, amely a magyar kabarénak kultikus helye, erről Sinkó Péter tudna bővebben beszélni. Köszönti tehát a nyájas hallgatót Sinkó Péter. Igen, jó estét kívánok mindenkinek, és Fábri Sándor. Ez az, köszönöm szépen. Ebből is látszik, hogy Péter inkább a szerkesztési folyamatok Leonardója, úgyhogy Sinkó Péternek, aki visszatért a kabaréba, egy nagy tapsot kérek szépen. Aki nélkül én ezt nem vállaltam volna, ez mindenkinek jó lesz. Kedves közönségünk, néhány szót szeretnék ejteni arról, hogy mi végül is a nyelvvel dolgozunk, és a szavakat pontosan használni az ma is ajánlatos. A diktatúrában egyenesen kötelező volt a dolgoknak utána nézni, hogy a felszabadulás az mégis hogyan értendő, nem akarok most történelmi részébe belemenni. Most újra arra, hát nem kényszerülünk, csak esetleg én ezt mint javaslatot elsütöm, hogy a szavakat és a kifejezéseket pontosan használjuk. Volt egy nagyszerű orosz költő, Osip Mandelstam, aki egy Sztálin verséért 10 évet kapott, és utána rögtön mondta, hogy még hogy nem fontos a Szovjetunióban a költészet, ha egy versért 10 évet lehet kapni, ugye? Na most nem idéztem pontosan, csak tartalmilag, mint ahogy a most következő mondását sem fogom pontosan idézni. Osip Mandelstam azt mondta, hogy a betört ablakok pókhálója mögött kétes kifejezések kergetőznek. Ugye? Ez egy ilyen költői kép. Na, hát mi igyekszünk nem kétesen kifejezni magunkat. Jaj! Kitört nálam a tavaszi egészségügyi téboly, elmentem érvizsgálatra. Ez úgy hívják Doppler vizsgálat, hogy nincs eldugulva az ér, mert ilyenkor még fődolnak egy kefét, és hát sok mindent lehet már csinálni. Szívkatértet fődolják, kipucolják, kicsit megégetik, stimulálják, stb. Egy nagyon kedves doktornő vizsgált, azt mondja, Fábri úr, hát a maga poénjait ismételgetjük. Mondom, sajnos már én is. Köszönöm szépen! Lehet, hogy ez most is elő fog fordulni, de igyekszem úgy, hogy ne forduljon elő. Hát kérem tisztelettel, annak idején, ahogy drága nagyanyám mondta, a bőség kosarából mindenki egyaránt veszen, ugye ez volt a szocializmus vagy kommunizmus, amikor ugye a dolgozók ismeretesen a munkájuk ellenértékének csupán egy töredékét kapták meg fizetés formájában, és ezért ők feljogosítva érezték magukat, hogy a munkahelyről ezt-azt hazavigyenek. És ismét a szavak. A világ minden kincséért ki nem ejtették volna azt, hogy lopni. Kérdeztem, Pista bácsá, honnan van ez a jóképű menetvágó? Azt mondja, leselejtezték. Mondom, hát honnan van ez a nagyszerű fűrészgép? Azt mondja, hát úgy szereztem.
Még a legközelebb az járt közel az igazsághoz, aki bevallotta, hogy olasz áru, tudnélik Bugatti, ugye? Tehát kortársaim ezt ismerik, tehát úgy bugattiztam, ugye már a munkahelyemről. Ugyanakkor nem vagyok annak a híve, hogy a nyelv ugye úgyis magától alakul. Tehát én például, a nekem bejön, az engem nem zavar. De ugye cigány honfitársainkkal ugye annyit tettünk a 22 év alatt, hogy romáknak neveztük őket át. De se munkahely, se megélhetőség, Fábri úr. Ugye ennyit sikerült rajtuk segíteni. Most arról nem beszélek, hogy akkor most mi lesz a cigánypecsegyével, mi lesz Vörösmarty véncigányával, mi lesz a cigányzenével. Ugye egy kedves barátom, Dániel Gábor mondta, hogy a cigánykerék az lehet majd etnikai fordulat. Egyébként a nekem bejönnel kapcsolatban van egy kis sztorim, van egy kedves nagynénénk, aki ilyen megállapíthatatlan korú, tehát ha kérdezik, hogy front van, akkor arra azt mondja, hogy az már elment 45-be. Tehát nem is érti, és panaszkodik, hogyha a kádba behajolva most 3 órán túl, akkor derékfájásai vannak, ugye? Hát zárójel bezárva, és ő fiatalokkal szeret együtt lenni, a fiatalok ellenben kedvelik azt a túrós pitét, amit ő gyárt, úgyhogy megy a túrós pitézés, és nagynéni ottan körülöttük sertepertél, és a múltkor mondja nekem, azt nagyon szeretem a fiatalokat, sokkal jobban, mint a saját korosztályomat, minden rendben van, de mindig azt mondják, hogy bejön. Én meg nézek az ajtó felé, és nem jön be senki. Azt mondja, ez hogy van? Arról most nem beszélnék, hogy hát sajnos, ugye most a broker szó is kapott egy kis stichet, ugye? Ugye a vállalkozó is, hát nem nagyon tudjuk, hogy mire vállalkozik, ugye? És ezúton kérek elnézést minden tisztességes vállalkozótól és brokertől, de ez kapott egy ilyen kis pikás, igen, stichet, nem tudok mást mondani, és stich a szag egyébként. Szó szerint szúrás, ugye magyarul is mondják, hogy szúrós szagú valami. Na kérem, hát volt Sombori Laci barátom, akinek olyan büdös volt a lába, hogy bakacsban aludt a sezlonon, és egy hétig utána a sezlont szellőztetni kellett. Tehát ennyit arról, hogy mi a szúrós és mi a nem szúrós. Na, lényeg a lényeg, hogy például a kokáért olyanok, akik hát nyilvánvalóan rettenetes pénzeket, hát mondjuk így, na látjuk, milyen szót használunk, ugye? Hát elloptak, ezt mondjuk így nyugodtan, elloptak. Nem Bugatti, ezt ők ellopták így egész egyszerűen, általában tudatosan és előre megfontolt szándékkal. Ha ezeket bíróság elé állítják, mit mondanak? Koncepciós eljárás. Ugye a koncepciós per az volt, hogy nem igaz belőle semmi. Ugye, tehát valakit alaptalanul állítottak bíróság elé, de ők is most. Tehát azért mondom, hogy a koncepciós pernek is van egy ilyen kaland története. Hát most kérem szépen, volt nekünk egy retteget takarítónőnk, Hircsó Antalné, és hát voltak neki is ilyen nyelvi tévképzetei. Volt egy csodálatos találmány, kortársaim emlékeznek, egy fürdőkályhával kombinált gázbojler, csodálatos részből, amit úgy hívtak, hogy autogeyser. Ugye, ma már ezt nem ismerik, mert cirkó van, ugye ideális esetben, cirkó fűtés van, és ezt Hircsóné úgy mondta, hogy autogeyzír. Ugye, ahogy Ács bácsi, a házmester a világító udvarra azt mondta, hogy Lichthof, ugye, tehát ő a Lichthofot, ugye, a világító udvart akarta így mondani, bővebbet majd szünetben. Na a lényeg, hogy Hircsóné is autogeyzírnek nevezte az autogeyzert. Ezt apám rendkívül rosszul tolerálta, haladéktalanul a Pallas Mexikóhoz nyúlt, és felütötte a gejzírek szócikket, és ebből hosszasan és hevülten olvasott fel az hideg fürdőszobába Hircsónénak, majd amikor már Grönlandnál jártak, egy olyan 3-4 óra múlva édesanyám finoman megjelent az ajtóbéletbe, hogy talán most már Hircsóné továbbképzése helyett azért a 10 forintos órabérért, amit kap, most már a fókára is rádőlhetne talán, és takarítással is foglalkozna. Na köszönöm szépen, ha lesz még időnk, folytatjuk nyelvi kalandozásainkat, tehát minden esetre szeretném, ugye, ha feltennék azt a kérdést, hogy milyen kabarét szeretnénk, részben jót, másrészt pontosat. A májusi Rádió Kabaré első részét hallják. A műsort vezeti Stefanovics Angéla és Elek Ferenc. Jó estét kívánok! Szeretettel köszöntjük Önöket a májusi Rádió Kabaréban. Május az év legszebb hónapja. Május nevét Majáról kapta, Maja római isten.
Nekem majáról a méhecske jut az eszembe. Az a kis buta, vigyori lusta rajzfilmfigura. Jó, hát neked a méhecske, az internetfüggő fiúgyerekeknek pedig Maja Pavlovics, fiatal szerb kardiológus asszony. Az ki? Fiatal orvosnő, aki meglehetősen bátorhangú fotókon nyomja fel a kamaszok vérnyomását. Ő az, aki elnyerte az Európa lába kitüntetést egy bikini fitness versenyen Spanyolországban. Én ilyet nem nézek a neten. Hát furcsa is lenne. Ezekkel a szép gömbölydett sikerekkel azonban a doktornő nem elégedett meg, hanem politikusi pályát is választott, ugyanis tagja a szerb szocialista pártnak. Hát igen, kinek mi jutott? A szerbeknek Maja Pavlovics, nekünk Lendvai Ildikó. Aztán holnap lesz anyák napja. A virágárusok és a telefontársaságok tarolnak ilyenkor. Telefon? Miért? Meg kell magyarázni anyukának, hogy miért nem ér rá felmenni hozzá az ember. Május 4 Flórián napja. Ő a tűzoltók védőszentje. A legenda szerint ugyanis imádságával már gyermekkorában megmentette egy égő házat az elhamvadástól. Jaj, Istenem, képzeljék el, egy szirénázó, vörösre festett autó robog végig az Andrássy úton. Csillogó sisakban ülnek a platón a KDNP tűzoltói, majd a körönnél leugrálnak, és leimádkozzák a lángokat. Na jó, ennyit májusról. Talán még annyit, hogy a Maja naptár szerint 2012. december 31-én vége kellett volna lennie a világnak. Hát ez már 2 éve és 4 hónapja nem történik meg. Tehát van remény. Jó szórakozást! A világban már régóta rendeznek olyan napokat, amikor kampányjelleggel felszólítják a vevőket, hogy azon a napon ne vásároljanak semmit. Az alulról jövő kezdeményezésekre kormányunk mindig rendkívüli érzékenységgel figyel. Felzárkóztak a fiúk rendesen. Nem is 1, hanem 52 napot jelöltek ki erre a célra. A nándorfehérvári győzelemhez hasonlóan ezen a napon országszerte meggondolnak a harangok, megköszönve a drága törvényhozóinknak ezt a rendkívüli figyelmességet. Trunkó Barnabás írása következik, vevő Hernádi Judit, pasas Mikó István. Elnézést, nem tudja, hogy mikor nyitnak? Ezek korán szoktak. Reggel 6-kor. De már 8:45 van. Úgy értem, hogy holnap reggel 6-kor. Ma ugyanis vasárnap van, gondolom a templomból jött. Nem, ott tegnap voltam. Hát ezen momentán nem tudok segíteni. Van itt valahol vasárnap is nyitva tartóbolt? Hogy ne lenne? Kocsival jött? Persze, itt állok a parkolóban. Na most kérem szépen, kitetszik itt kanyarodni balra, aztán egyenesen megy egy jó darabig. És mi lesz kiírva? Az, hogy Sturovó 7 kilométer. Ottan van egy nagy villa. De hát ez már egy másik ország. Hát ezen momentán nem tudok segíteni. Van itt a sarkon az a kis bolt, az sincs nyitva. Sajnos nincs, mert a tulaj nem tudta feleségül venni az élettársát. Na miért nem tudta? Mert az asszony még nem vált el az előző férjétől. És gondolom ezen momentán nem tud segíteni. Sajnos nem, ugyanis én vagyok az előző férje. És hát húzódik a vállóper. De legalább próbáljon meg nekem segíteni. Nem érdekli néhány albán kagyló konzerv? Azt se tudom, hogy mikor ettem utoljára albán kagylót. Az ember soha nem felejti el a régi ízeket. Milyen régi? Hát a szavatossági jelzést ne zavarja meg a hölgyet. Az albánok csak azért ittak rá 1983-at, hogy ne kelljen érte vámot fizetni. De én egy pár
zsömlét is szerettem volna venni. Hát ezen momentum. A család és a vendégeim otthon ülnek az asztalnál, és várják, hogy reggelit vigyek nekik. Nekik is ízleni fog az albán kagylókhoz. Aperitívnek vigyen nekik egy üveg kolumbiai... Na. Aperitívnek vigyen nekik egy üveg kolumbiai csulykát. Jó. Van rajta zárjegy. Hányat akar? Figyeljen csak, ott a sarkon van egy gyors büfé. Hát, ha ott kapok valamit. Az nem gyors büfé, hanem giros büfé. Látom, magának is romlik a szeme. Hát az egy rumlis hely. Éjszaka is ki kellett hívni a rendőröket. 5 törököt sörömöt. De volt itt valahogy egy vásárcsarnok, meg egy piac is. Az nyitva van? Piac? Vasárnap. Tréfál. Miért? Valamikor vasárnap volt a vásárnap. Hát momentán ezen már nem tudok segíteni. Meddig maradnak a vendégei? Holnap estig, ide figyeljen, látom, hogy maga élelmes ember. Nem tudna nekem kéz alatt keríteni valahonnan fél tucat zsömlét, egy vajat, 15 deka téli szalámit és egy liter tejet? Jaj, dehogy nem. Hát miért nem ezzel tetszett kezdeni? Na, és mennyit kell rá várnom? Holnap reggel 6-ig. Akkor nyitnak. De mi a francot csinálok én itt holnap reggelig? Ajánlok én magának valamit. Egymásra rakok itt 2 kartondobozt, rárakok egy furnérlapot, arra meg 3 kártyát lefelé fordítva. Magának meg ki kell találni, hogy hol a piros. Mire kinyit a bolt, maga halálra nyerheti magát. Hát vegye tudomásul, hogy én nem foglalkozom utcai szerencsejátékokkal. Igaza van. Elvégre a sarki játékkaszinó éjjel-nappal nyitva van. Déri János mesélte annak idején, hogy micsoda szenvedés volt ebéd után olyan képeket csinálni a parlamenti közvetítésekben, hogy ne legyen rajta egyetlen békésen hortyogó honatja sem. Manapság a sajtótájékoztatókról nehéz úgy felvételt készíteni, hogy a 2 darab szorgosan jegyzetelő újságíró gyakornok kislány érdeklődő tömegnek látszódjék. A most következő írásban Kovács András Péter egy sajtótájékoztató titkaiba enged bepillantani bennünket. A tréner Revicki Gábor, a szóvívő Kaszás Gergő és az érdeklődő újságíró tömeg Újvári Zoltán és Igó Éva. Figyelj rám, Istikém! Te vagy a legnagyobb építőcég szóvivője, aki mindjárt kiáll az újságírók elé, úgyhogy szedd össze magad! Jó, megpróbálom. Mit mondtam neked az őszinteségről? Hogy azt nem a szóvivőktől várják el, hanem az újságoktól. Helyes. Mi van a csuklásoddal? Még mindig előjön, ha hazudok. Próbáld meg uralni. Én annak idején dadogni kezdtem, de uralom. Te is uralod? Igen. Biztos? Igen. Na nyomás. Lépj ki előjük! Igen. Sok szeretettel köszöntöm az egybegyűlteket a Felép ZRT sajtótájékoztatóján. Idén felépítettünk 4 stadiont, 2 hidat és 20 kilométer autópályát, amiből 3 kilométer egy stadionban van. Cégünk idén is nyilvános közbeszerzési eljárásokon fair versenyeztetéssel jutott a megbízásaihoz, és átláthatóan számolt el a rábízott közpénzzel. Elnézést, egy újságírói kérdést szeretnék feltenni. Igen? Hogy lehet-e már venni a svéd asztalról? Igen. Igen, ahogy lezárjuk a kérdéseket, és véget ér a sajtótájékoztató. Igen? Én azt szeretném megkérdezni, hogy a nagyturai tározó kivitelezési díja miért emelkedett a vállalt 800 millióról 2 milliárdra? Nagyon jó kérdés, már vártuk.
Az euró-dollár együttmozgás összeadva a kelet-ukrán konfliktussal, amit nagyban befolyásolt a Saturnus dominanciája, nagyon kedvezőtlen irányba mozdította el a beton világpiaci árát. Igen? Még az előző témára visszatérve, a kaszinótojásban van tej? Mert itt négyen vagyunk laktózérzékenyek. Nem tudom, hogy van-e benne tej, nem én csináltam. De friss? Ugye nem ez volt kint tegnap a pályaudvar átadón? Természetesen nem ez volt kint, ezt frissen hozattuk. Még kérdés? Hogy a Sáradi hídfelújításon dolgoztak-e laktózérzékenyek? Ezt sem megerősíteni, sem megcáfolni nem áll módonban. Tehát igen. Nem. Van-e még kérdés? Mert akkor... Miért csuklik? Én nem csuklom. A sonkatekercsis tegnapi maradék? Kérem a sajtó képviselőit, hogy maradjunk a tárgynál. A közbeszerzések folyamán csorgattak-e vissza közpénzeket magánzsebbe? Nem. Néha. Mindig. Ja nem. Az Agácsai Sportpark grátis volt. Jó. Akkor, ha nincs több kérdés... Képzelte már el magát intim helyzetben egy guineai törpekecskével? Nem. És az ilyen emberek tájékoztatják a közvéleményt. Én már nem is kívánom a kaszinótojást. Mit csinálsz, Istikém? Egy kicsit elszabadultak a dolgok. Na jó, innen átveszem. Hölgyeim és uraim, engedjék meg, hogy bemutatkozzam. A nevem Tárnoki Zsolt, én tréningelem ifjú kollégánkat. Kérem, hogy a továbbiakban hozzám intézzék a kérdéseket. Hány órát töltött a tűzőnapon a kaszinótojás? Kérem, hogy maradjunk a szakmaiság berkein belül, és tartsuk magunkat a sajtótájékoztató eredeti témájához. Ön szokott hazudni? Én? Soha. Na, ez meg dadó. Szép kis társaság, mondhatom. Az utasok nagy része, különösen a munkából jöttek, fáradtak, rendszerint kikapcsolt elmével bambulnak a buszon, villamoson, ami a pszichológusok szerint is a pihenés egyik hatásos formája. Néhány perc bambulás felér több órányi alvással. Hát ennek vége. Ugyanis iszonyatos hangerővel bezavarnak a bambulásba a közlemények. Szeretnénk ezt a sokkoló módszert átvenni a BKV-tól, és ha ön esetleg most bambulnak készülék előtt, hallgasson közleményeket. Kérjük a készülékeket felhangosítani. Hernádi Judit és Igó Éva következik. Kedves utasaink! A budai fonódó villamos építése miatt a mentők az Óbudai Margit kórházba vecsésülő Békás megyer útvonalon. Az okozott kellemetlenségekért szíves elnézésüket kérjük. Kedves utasaink, az építési munkálatok miatt a hétvégén üzemzárásig a 4-es 6-os villamosok teljes volamán villamospótló, autóbuszokat pótló villamosok közlekednek. Az okozott kellemetlenségekért szíves elnézésüket kérjük. Kedves utasaink, a Széll Kálmán tér felújítási munkálatai miatt előreláthatólag május 31-ig a Széll Kálmán teret ismét Moszkva térnek nevezik. Az okozott kellemetlenségek miatt szíves elnézésüket kérjük. Kedves utasaink, a H5-ös hév a Battyányi tér helyett Őrbottyánból indul. A kimaradó szakaszon hévpótló autóbuszok közlekednek, amire a túlzsúfoltság miatt a vásárcsarnok előtt nem lehet felszállni. Az okozott kellemetlenségekért szíves elnézésüket kérjük. Kedves utasaink, a 3-as metró műszaki felújítása miatt az újpesti utasok le vannak szarva. Az okozott kellemetlenségekért szíves elnézésüket kérjük.
Kedves utasaink, Budapest főpolgármestere Tarlós István az okozott kellemetlenségekért szíves elnézésüket kérjük. Hogy mi a közös a MOL, az OTP, a Közgép és az Euroinvestben? Megmondom. Ezeknek a nagyvállalatoknak a vezetői nemrég még büszkén fotóztatták magukat Dózival. Most meg már jogi lépéseket fontolgatnak ellene. Ja, hogy ki az a Dózi? Dózi a csodalovunk, overdose. És most mi derült ki? Dózi gazdája szervezett áfacsalásban való részvétel miatt jelenleg letartóztatásban van. Tóth Tibor kollégánknak egy láda Jonathan Alma segítségével sikerült mikrofon végre kapni a Dózit. Overdose, Kaszás Gergő, nyomozó Szacsvai László, tréner Mikó István. Jó napot kívánok, Csomós százados vagyok, én tartom a kihallgatást. Tréner úr, legyen szíves, fordítsa a szavaimat a Mén úr felé. Nem szükséges. Dózi mindent ért magyarul, sőt angolul és franciául is. Majd amit ő mond, azt fordítanám. Nagyszerű, köszönöm az együttműködést. Tehát akkor Mén úr, legyen szíves, közölje a pontos nevét. Nottinghamshire-i Overdose Dózi a neve, de szólítsa csak Brad Pittnek. Brad Pittnek? Sajátos a humora, néha az agyamra megy nekem is. Egy komoly bűncselekményről van szó, ne viccelődjünk. Overdose úr, mi a foglalkozása? Egy. Nyugalmazott versenyló és genetikus. Genetikus? Nem ezt a szót használtad, de a lényeg, hogy az örökítő anyagának terjesztésével foglalkozik, és persze hivatásszerűen. Értem. Volt büntetve, mert az aktájában vannak picike foltok. Nem is volt erőszak, és nekem azt mondta, elmúlt 2 éves. Jó. Mióta ismeri Mikóci Zoltánt, és milyen kapcsolatban áll vele? 1 éves koromtól ismerem Zoltánt, kapcsolatunk baráti és üzleti. Mit tud az áfacsalási ügyről? Soha nem foglalkoztam pénzügyekkel, ezért is alkalmazom Zoltánt. Csak egy székben voltam érdekelt, ami déli gyümölcs kereskedelemmel foglalkozott, de kiszálltam, mikor kiderült, hogy lócitromról van szó. Tud róla, hogy 11 embert helyeztünk előzetes letartóztatásba? Egyetértek az intézkedéssel, én is láttam a labdarúgó válogatott legutóbb. Ez is sajátos humor? Nem. Ő a sportban nem ismert tréfát. Overdose úr hallotta, amiről tárgyalt Mikóci úr a másik gyanúsítottal? Elnézést közben. Én mindent hallok, de nem szoktam hallgatózni. Azt nyeríti. A lakosztályomban tartózkodtam, mikor tárgyaltak. Csak annyira emlékszem, hogy cukorról volt szó, de nem is értem, miért ezzel foglalkozik a rendőrség, mikor engem darazsak zaklattak a saját otthonomban. És hiába tettem feljelentést, szerencsére a Magyar Gárda kivonult. Majd kivizsgáljuk. Szokott ön politizálni? Ezt inkább nem fordítanám le. De mégiscsak a lényeget. Hát, egy merész képzett társítás volt bizonyos testrésze és
politikusok nőnemű felmenői között. Értem. Igen. Ismeri Csányi Sándor? A kedvenc színészem azt mondja, nagyon lóképű. Én a bankárra gondoltam. És Simicska Lajost ismeri? Akkor már inkább a Csányit. Ne vicceskedjünk itt, kérem. Sorolja ki, kik vannak benne a bűnszövetkezetben, neveket akarok. Tiltakozom, ez prejudikáció. Senki sem nevezhető bűnösnek a jogerős ítéletig. Na, ne mondja, hogy ez a ló ezt a szót nyelítette. Ugye, bizony, latinos műveltség, valószínűleg Cicciolina hatása. Akkor sorolja azokat a személyeket, akikkel jó kapcsolata volt, akikkel együtt fotózkodott. Nagyon rossz a névmemóriám, inkább minden embernek lónevet adok, hogy ne keverjem őket. Akkor sorolja a saját szisztémája szerint. Kérem, sorolom. Ügynök, elkúró, libás, beugró, viszkikapitány, skálakópé, diktátor, kitiltott, tömjénke, töcskölős Tomi, kalapos nő, botox, kiflicsücsök, disszertáció, nagybajszos, dörmögő, patakvérdoktor. Jó, elég lesz, mert még a végig megyünk a rendszerváltás egész történetén. Akar még valamit mondani? Bűnösnek érzem magam, mindig is imádtam a kockacukrot. Zoltán egyre nehezebben tudta kezelni a függőségemet. Én vagyok az oka, hogy megtévedt. Egyébként pedig... Mi van egyébként? Testrészét az ön testrészébe. Egy újságíró mondta az Angela Merkel-Orbán Viktor találkozó után, hogy szeretett volna légy lenni abban a teremben, ahol folyt a négy szemközti tárgyalás. Bár amióta kiderült, hogy az amerikaiak lehallgatják még Merkel telefonját is, ne legyenek kétségeink. A Pentagonnak valamelyik pincében lévő irodájában ott van a polcon 4 nyelven lefordítva a teljes szöveg. Természetes emberi tulajdonság, hogy tudni akarjuk, mi történt valójában. A kiadott közleményeknek senki nem hisz. Például itt van ez az újsághír. Történelmi fordulatnak nevezte Barack Obama amerikai elnök a Raúl Castroval folytatott megbeszélését. Obama úgy vélte, az Egyesült Államok és Kuba politikai közeledése az egész térség számára fordulópontot jelent. Annak a bizonyos légynek a szerepét Sinkó Péter és Kenderesi Attila vállalta magára, és jelentést írtak az eseményről. Előadják Mikó István, Bodrogi Gyula és Revicki Gábor. Enyhe akkumulátor savszagot hoz a szél a cukornád ültetvények felől. A csőszkunyhó előtt világtalan férfi pengeti a narancsos dobozból készült egyszerű gitárját. Néha halkan beleszól, Venszerémosz 2 jelentkezem, minden csendes. Bent a csőszkunyhó falait alufóliával fedték be gondos kezek. Nem hatolnak át rajtuk a rádió hullámok. Az egyszerű fenyőasztalra 2 férfi ember hajol. A gondterhelt latin és az afroamerikai arcot csak pislákolva világítja meg a lecsavart petróleumlámpa fénye. Az esernyőn beteg, Raúl. Nem is esik az eső. Nem lesz gyanús. Üreges a nyele. Legalább 30 szivar belefér. Nyelébe is? Persze. Hülyén néz ki egy görbe kokiba. Ne törődj vele. Elhoztam, amit kértél, bár nehéz volt.
Egész Amerikában nem lehet már 1954-es Buickhoz karburátort kapni. De ugye azért van. Ha valamit megígérek, tudod, hol van vecsés? Nem jut eszembe. Európai Szövetséges, ott van egy bontó. Onnan? Onnan. Még jól is jött, mert amikor a szárnysegédem körülnézett ott, talált egy célzó berendezést az FA-22-es Raptor vadászrepülőhöz. Régóta keresünk ilyet. Nélküled soha nem jutunk hozzá. Sokat köszönhettek nekem. Clinton is nagyon hálás volt a szivarokért. Még a munkatársaitól is megkövetelte, hogy szívjanak. A Lewinskyre gondolsz? Arra. Fidel, hogy van? Hát, amíg az akkumulátor bírja jól. Meg akartátok mérgezni az okniát, mi? Hát nem jött be. A fene gondolta, hogy mossa. Putyin, mi volt? Ja, szeptemberben jön medvére vadászni. Medvére? Kubában? Medvebőr kérdése az egész. Van néhány politikai fogoly, aki vállalta. Természetesen önként. Ez nem szép, ne haragudj. Jó, beszéljünk másról. Például Guantanamo-ról. Az előbbi mondatom helyesen nem szép, de érthető. Szegény medvék. Mi van a fehér rumommal? Hát, 2 raklappal raktunk vízre múlt héten. Úgy volt, hogy az atomtenger alatt járót felveszi őket Florida partjainál. Hát nem kaptad meg? Basszus. Nyakon vágom a parti őrséget. Ez már a 4. szállítmány, amit felvedelnek. A jogdíjam a gevarás pólók után rendben. Azzal nincs gond. Veszik, mint a cukrot. Például Budapesten az eltén, a fél egyetem ezt hordja. Még a tanárok is. Régi szép idők. Ahogy Angéla asszony mondja, schöne alte Zeiten. Emlékszel, amikor a nagy gazdasági válság idején nálatok is mindenki kommunista akart lenni? Hogyne. Megrázó évek voltak. John, hogy van? Kennedy? Köszöni jól. Boldogan élnek Marilinnel egy nádültetvényen. 2 év és John 100 éves lesz, de még most is huncutkodik a csajjal. Úgy hallom, mennem kell. Kösz a karburátort. Én meg a szivarokat. Hola, amigo. Hola. És az alkonyati sötétben egy kisé meghajlott alak hagyja el a csőszkunyhót. A világtalan gitáros ember összecsapja a bokáját, és a lehangolt gitáron felcsendül a Guantanamera. Volt valaha a belvárosban egy kesztyűszakbolt. A kirakatában kézformájúra hajtogató drótokra voltak felhúzva a szebbnél szebb bőrkesztyűk. Na most az egyik ilyen drótot valaki megszerezte, és az egyik televíziónkban gyógyít vele. Aranka betelefonál, hogy bizsereg a méhe, mire az illető úr a drótkesztyűvel végig tapogatja a levegőt, és közli, nincs a méhével baj, ellenben a tüdeje nem tetszik neki. Csodálatos. Hasonlóképpen csodálatos, hogy a most következő 2 hölgyet Józsefnek és Tibornak hívják. Varga Ferenc Józsefnek és Aradi Tibornak. Ja, és ők írták a számot.
Szervusz, Erzsókám, na mi van? Szia! Mondjad, mi van? De én Jól napok van? óta nem ettem semmit, én nem tudom, mi van. Én megmondom neked, rontás van rajtad. Rontás? Igen, gyomorrontás. De figyelj, én most voltam ilyen tantrikus bioenergetizáló tanfolyamon, 82 000 forint volt, mert most kedvezményes volt, és megtanították, hogy hogy kell öngyógyítani. Én már csak abba hiszek, a öngyógyításban. Igen. Jó, de hogy? Én agyhullámokkal csinálom. Agyhullámok? Neked olyan van? Van, mert a netről töltöm le. Azt csinálom, hogy megnyomom a tétagyógyításot Schumann rezonanciával opciót, és akkor elindul a rezgés, így áramlik a csí. Nálatok a házban van csí? Van, egy bácsi. Egyel följebb lakik, de azt is hallottam, hogy fontos a szervezet rezgése, úgyhogy én most minden nap emelem a rezgésemet. Igen, és hogy? Felszállok a metróra. Te is hullámokkal nem próbálkoztál? Dehogy nem, nálam egész nap jönnek, mennek. Na de milyenek? Alfa hullámok, meg delta hullámok? Hőhullámok. Erzsi, tudod miért? Igen. Mert a szervezet nem termel elegendő endorfint. Ja, tudom, boldogsághormont, azt én is hallottam, mert a Ica mondta. Neki meg a Klári. És a Klári honnan tudja? Tőlem, igen. De mit kell csinálni, hogy bennem elegendő endorfin legyen? Figyelj, egyél ilyen bioételeket. Én például most teljes kiörülésű kuszkuszt teszek, meg bulátát. Együtt teszitek a bulát? Igen. Te és hol lehet kapni ilyen bioételeket? De én a ócsönybe veszem, meg a kúbba is van. A ócsönyben meg a kúbba van bioétel? Hát biztos, hogy egészséges, mert annyi egér csak nem téved. Ott helyben fogyasztják. Én a egyik közérben döglött egeret láttam. Az már biztos öreg volt. Mert tudod, a egerek szervezete is a rezgéstől függ. Jaj, te olyan nédes videót láttam a Facebookon. Nem mondod. De mondom. Oda volt írva, hogy meglepő dolog történt, miután a cica megitta a tejet. És mi történt? Vírusos lett a gépem. Te, én tudod, mit láttam a Facebookon? Embert találtak a Marson. Ott volt a képen, hogy egy nő sétál a Marson. Azt én is láttam, és te olyan ismerős voltam, Spiné. Nekem is. Mondom magamba, ezoterika? Nem, az annál alacsonyabb. A Fügedi útka lehet, itt szokott mászkálni. De hogy jutott el a Marsra? Biztos, hogy mennek ezek a építkezések, azt elterelték a trollit. Na de a trolli hogy repült el a Marsra? Térgörbítéssel. Ez a Tarlós nagyon ügyes, amióta ő a polgármester, Pesten minden térrel hajlik. Épp írták a Facebookon, hogy a Moszkva térről most lehet csinálni nagy felbontású fotókat. Én meg erről a térhajlításról olvastam nagyon sokat. Én a múltkor így mentem ki a konyhába térhajlításra. Hát tudod, az én koromban már. Jaj, nem mondjad, már nem vagyunk mi olyan öregek. Hát a egészség az nagyon fontos. Nekem a egyik ismerősöm régész, sajnos nagyon rosszak a leletei. Mert nincs hite. Nincs hite, az is nagyon fontos. Figyelj, te ugye ikrek vagy? Nem, csak neked el van repedve a szemüveged. Nekem a férjem vízöntő. Az enyém autószerelő.
De tényleg nem tudom a horoszkópját. Na figyelj, ha decemberben született, akkor nyilas. És ha októberben? Akkor ávos. Na most figyuli, én a japán horoszkópom szerint szamuráj voltam ma előző életemben, a maja horoszkópom szerint meg indián varázsló. Nem tudom melyiknek higgyek, mert a maori horoszkópom szerint meg a szigetek úrnője voltam. Te és a rendes magyar horoszkópod szerint? Nyugdíjas. De én most ott, hogy hol voltam, álomfejtése 57 000 forintból. Hát igen, drága a megélhetés. De nagyon megérte. Megtudtam, hogyha például bazsarózsákkal álmodsz, az a termékenység jelképe, tehát biztos meg fogod találni a igazit. Ha alagútban mászkáltál, akkor valahol beragadsz. És ha egy alagútban volt a bazsarózsa? Akkor szex előtt hív fel a tűzoltót. Én tegnap elmentem a Kuklai Zita előadására Szeretetről. Kuklai Zita, jaj, az nagyon szép lehetett előadás a szeretetről. És tudod ki volt ott? Na? Az a rohadt Gyervainé. Az egy akkora mocsot te, az egy olyan szemét ember. Ha ilyen emberek gátolják a gyógyulást. Igen, a szakirodalom szerint ezek az auragyilkosok. Figyelj, a negatív embereket lökd el magadtól. Ha legközelebb látod a Gyervainét, lökd el. Én örömmel ellökném, de nem lehet. Miért? Olyan erős aurája? Nem, ő az orvosom. Hát, most már csak jön, meg a enyém is, a franca pofájukkal. Ja. 2 órája itt ülünk az STK-ban. Régi sorozata a Rádiókabarénak az Állítólag jelenet. A most következőt állítólag Pataki Balázs és Hatházi László írta. A címe Állítólag a brókerek. Előadók Kaszás Gergő és Vida Péter. Miért lógatod úgy az orrod? Oda lett az összes megtakarított pénzünk. Miért? Hol tartottátok? Brokerben. Aztán most csődbe mentek, és nem tudom, visszakapjuk-e a pénzt. Ja, erről hallottam. Hát, de a brókerekben nem lehet megbízni. De a bróker az olyan, mint a politikusok, csak nem a közpénzt lopja el, hanem a köszvényt. Várjál, az nem köszvény, az részvény. Mi? Köszvény az egy betegség. Tényleg? De én eddig azt hittem, hogy a köszvény az egy ilyen hálából adott részvény. Köszvény. Ja nem. A részvény az az, hogy van neked valamennyi tulajdonod a cégben, csak nem szólhatsz bele semmibe. Ja, ez akkor olyan, mint a házasság. Mindegy, hagyjuk, én ki vagyok idegileg. Pedig direkt utána is néztem, hogy ezek ilyen tisztességes brókerek voltak, mert építettek stadiont, meg támogatták a Felcsútot is. Ja, hát az nem úgy van, hogy stadiont építesz. A pénzhez érteni kell, meg a piaci folyamatokhoz. Például, ha drágább lesz a benzin, akkor drágább lesz ugye a kenyér is. Na ugyanez van a részvényekkel is, szóról szóra, kivéve a benzint meg a kenyeret. De nem az, hogy nem értettek hozzá, hanem állítólag elsikkasztottak 150 milliárd forintot. Ha 10 000-esekben egymás után raknád a földre, azt tudod meddig elérni? Sem eddig, mert mire lerakod a 6. 10 000-est, az elsőt már valaki szedi is fel. Állítólag, amikor bebukott a cég, ráírták az egészet egy börtönviselt csávóra, és ő lett az igazgató. Na, az végül is nem baj. A börtönben tanul ezt-azt az ember, ugye. Focilabdavarrás, szemétválogatás, brókerkedés, ezek csak úgy ráragadnak az emberre. Na, mindegy, de hát a 150 milliárd az a rengeteg pénz. Állítólag abból vettek a brókerek egy olyan jachtot, hogy nem fér el a Dunán. Ezért kellett hozzávenni még egy folyót is, és idehozatni Dél-Amerikából.
Csak az meg útközben kilötyögött, érted? Állítólag. De persze, hogy ne tudnám, ezeknek baromi sok pénzük van. Állítólag olyan vadászatokat rendeztek, hogy előtte a szarvasokat 4 hétig prémium német sörökkel itották. Állítólag. Persze, mert attól finomabb lesz a húsuk. Azt nem tudom, viszont a végén már a szarvasok állítólag kiválóan énekeltek összekapaszkodva bajor slágereket. És tulajdonképpen vadászni sem kellett őket, elég volt fejbevágni egy francia kulccsal. Meg állítólag a brókerek mind Ferrarival járnak. De a Ferrari az nem jó, mert olyan lapos, hogy mindig fennakad a fekvőrendőrökön. Igen, de minden Ferrari mellé adnak egy kísérőautót, ami megy a Ferrari előtt, felszedi a fekvőrendőrt, átmegy a Ferrari, aztán visszarakja. Na, ezért olyan drága autó az. De állítólag van köztük, aki simán villamossal jár, amit kézzel gyárt nekik a Ferrari. De a Ferrari villamos is állítólag olyan lapos, hogy csak 2 dimenziós jegyellenőrök tudnak rá felszállni. Meg a brókerek nem ugyanazt eszik ám, mint mi. Állítólag a karácsonyi buliban volt náluk panda burger. Meg koala hurka. Ilyen cukros is, meg persze light koala. De állítólag van olyan bróker, akinek a PIN kódja is aranyból van. Nekem van egy szomszédom, a Jóska, az most látta a Wall Street farkasát, és elhatározta, hogy ő is bróker lesz. És hogy megy neki? De kokainra még nem telik, úgyhogy egyelőre a takarítónője meztelen hátáról csak így technokolt szív fel. Technokolt? Az jó? Azt nem mondanám, mert múltkor akkora parti volt, hogy a végén az orrát úgy kellett leflexelni a nő hátjára. Folyt is a vér. Na és te most mit fogsz csinálni? Hát azért nem vagyok hülye, én nem csak brókerben tartottam ám a pénzem. Na, hanem? Neked megsúgom, de ne add tovább. Nemrég e-mailben megkeresett egy nigériai csávó, akinek az apja farmer volt, de meghalt, és a pajtában megtalálta az apja eldugott 12 millió dollárját, és engem kért, hogy segítsek neki kimenteni a pénzt. De várjál, meghal egy nigériai farmer, és pont te jutsz a fia eszébe? Igen, mert állítólag azt írta az e-mailben a Google fordító szerint, hogy én nagyon tisztességes vagyok, és reméli, hogy nekem nagy. Mi nagy neked? Azt nem tudom, de jól esett. És mit kért tőled? Hát, hogy küldjek 3000 dollárt, mert a 12 millió dollár átutalása pénzbe kerül, és a 12 millióból nem tudnak neki visszaadni. Hát érted, mint mikor a pékségben 20 000-essel fizet, azt kiröhögnek. És te küldtél neki pénzt? Hát persze, meg tudod ki a farmer fia? Na. Nem akárki, hanem John Cole Egodigma. Kongó volt külügyminisztere, mint a Szijjártó Péter. Csak afrikaiban. Állítólag. Te, és mikor küldi a 12 millió? Azt nem tudom, de amint megjön, befektetem. Mibe? Mibe? Csinálok egy broker céget.